Üdvözlök mindenkit, ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a FutureNow vezetőpartnere, és társam a Krimiben Szekér Zoltán, az OD&IT és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Elmúlt 2 évben szinte minden konferencián elhangzott ugyanaz a mondat, az Emmi mindent megváltoztat. Sőt, lehet, hogy 3 évben. Én viszont egyre gyakrabban hallom a szakma tapasztalt képviselőitől ennek pont az ellenkezőjét. Például a kiberbiztonság kapcsán azt, hogy a támadások logikája nem változott, csak a sebességük meg a mennyiségük, és az, hogy ma szinte bárki lehet kibertámadó, annyira könnyű elindulni ezen a lejtőn. Ma arról fogunk beszélgetni, hogy melyik igaz a 2 közül, és még másról is, és hát mit jelent egyáltalán az, hogy egy mesterséges intelligencia megbízható. Vendégünk Tusor Tamás, a Tigra ZRT információbiztonsági szolgáltatások vezetője. Üdvözlünk a Digit Podcast stúdiójában. Szeretettel köszöntöm a hallgatókat, és üdv nektek is. Engedjétek meg kérlek, hogy egy kicsit pontosítsak ezzel a titulussal kapcsolatban. Na tessék, az első pontot elhibázom. Nem olyan nagy hiba, ami történt. Igazából arról van szó, hogy a Tigrán belül több üzletág működik, több nagyobb üzletág, főként fejlesztéssel foglalkozik a cég. Alföldi Judit vezeti a mi üzletágunkat, ezt az IT-biztonsági szolgáltató üzletágat. Mi alapvetően külső partnerek felé szolgáltatunk. És Judit kért fel engem arra a megtisztelő pozícióra, hogy ennek az üzletágnak én legyek a szakmai vezetője, tehát igazából a pontosítás úgy hangzik, hogy én az IT-biztonsági üzletágnak vagyok a szakmai vezetője. Hát gratulálunk hozzá, és köszönjük szépen, hogy eljött. Köszi a pontosítást, és azt is, hogy vállaltad a megmérettetést itt a stúdióban. Na most valóban nem az első szakember vagy, aki beül hozzánk a Tigra csapatából, és ez azt hiszem elárul valamit abból, hogy mennyi mondani valója is van a cégnek a témák kapcsán a kiberbiztonságban. Kezdeném a nemzetközi trendekkel. Az alkalmazás biztonsági közösség, az OWASP, talán OWASP-nak lehetne mondani, tavaly novemberben adta ki az Emmi tesztelési útmutatójának az első verzióját. Jelzem, tavaly novemberben az első verziót. Ebben már nem biztonságos Emmiről, angolul Safe AI beszéltek, hanem megbízhatóságról, Trustworthy AI-ról beszélnek. Vajon az érdekel engem, hogy azt ismerték-e be ezzel a apró szóhasználatbeli különbséggel, hogy a klasszikus értelemben vett kiberbiztonság ezekre a rendszerekre nem is értelmezhető, vagy egyszerűen csak változik a terminológia, de igazából ugyanarról beszélünk. Én azt gondolom erről, hogy igenis, meg nem is. Ez egy jó konzerv válasz lenne. Nagyjából arról van szó szerintem, hogy általában a biztonságról való gondolkodás az paradigmaváltáson megy keresztül úgy általában. Nem csak az AI security területén, hanem ugyanígy mondhatnám az IT biztonság területét, ugyanígy mondhatnám az OT-t, vagyis az iparbiztonság területét. Nem gondolkodhatunk már önállóan csak ezekben az önálló zárt területekben, hanem egy paradigmaváltással most éppen szintet lépünk ebben, és hát kicsit ilyen ezoterikus szóval élve, hogy mondják ezt, ilyen holisztikus szemlélettel kell vizsgálnunk a biztonság kérdését. Nem csak önálló területenként. Mert hogy ezek nagyon szorosan összefüggnek egymással. Most már annyira összekapcsoltak a hálózataink, rendszereink, az AI rendszerekkel is most már egyre inkább, hogy nagyon nagy hatással vannak egymásra ezek a rendszerek. És a biztonságuk is kifejezetten nagy hatással van egymásra. A megbízhatóság és a biztonság kapcsolatáról el lehet mondani. Ugye ezek az AI rendszerek, ezek alapvetően egyre bonyolultabbak, egyre nagyobb bonyolultságúak, egyre nehezebben látjuk át, hogy pontosan milyen módon is történik egy döntéshozatal belül egy AI-nak a belsejében. És emiatt ezekre a rendszerekre már azt mondjuk, hogy nem determinisztikusan működnek. Korábban a biztonságról úgy gondolkodtunk, hogy beállítunk egy valamilyen biztonsági szintet a megszokott módszereinkkel, ez a biztonsági szint többé-kevésbé stabilan tartható, néha jönnek sérülékenységek. Azokat a sérülékenységeket tudjuk
detektálni, tudjuk kezelni, javítjuk, vagy mitigáljuk, vagy csak egyszerűen elfogadjuk a belőlük származó kockázatot. De a lényeg, hogy egy idő után mindig visszatérünk ugyanahoz a biztonsági szinthez, vagy még akár tudunk is fokozni rajta. Az AI ezzel a nem determinisztikus jellegű működésével, ezzel azért behozott egy bizonytalanságot ebbe az egészbe. Nem mindig tudjuk egyértelműen megmondani azt, hogy ugyanazokra a bemenetekre ugyanúgy fog-e reagálni. Emiatt most már nem csak technológiai, biztonsági szempontból vizsgáljuk ezeket a rendszereket, hanem megbízhatóság szempontjából is. Ami egyébként nem új a nap alatt, mert a megbízhatóság az mindig kulcskérdés volt az informatikában, és ennek már egész kiforrott tudománya van, hogy milyen módon tudjuk a megbízhatóságot vizsgálni. Én most azt gondolom, hogy egy kicsit lépjünk hátrébb. Rámentünk. Gyakorlatilag ez a beszélgetés vége, hogy vizsgálunk egy AI-t. Mert ott tartunk, hogy államkincstár 69, meg ABC 1, 2, 3. Innen indulunk, és akkor ez egy rendkívül fontos, nemzetgazdaságilag minimum 3-4 szabványnak meg kell, hogy feleltet, kockázatkezelés szabványban megfeleltethető intézmény, ahol nem működött a patch management, a Security Operation Centerbe bementek a riasztások, de nem foglalkozott vele senki. És egyébként, ha belegondolunk a DORA-féle jelszó policikba, akkor mi valósult meg ezekből? Hogyan tudnánk elérni azt, hogy az a kockázat alapú gondolkodás megvalósuljon, ami ahhoz kell, hogy egy ABC 1, 2, 3 ne legyen a rendszerben. Még AI-ról ne beszéljünk, még csak... Igen, pont Solymos Ákos kollégám, aki szintén a vendégetek volt nemrégiben, ővele többször beszélgettünk hasonló témáról, és AI kapcsán egyébként mindig oda jutottunk, hogy tulajdonképpen nincs rendben még az IT-biztonság. Tehát, hogy IT-biztonságot sem oldottuk még meg, az sincs helyén. Az is ilyen állapotban van, mint amit éppen mondtál, hogy egy államkincstárnál a patch management, meg teljesen bagatel dolgok, beledrótozott jelszavak, meg ilyenekkel találkozunk. Persze hibázni ér, de hogy ezek velünk vannak még mindig. Ilyen közegbe beengedni az AI-t, és utána azt várni, hogy majd az AI security megoldja ezeket a dolgokat, szerintem szélmalomharcnak tűnik. Tehát általában, és nekem markáns véleményem az, hogy azért vagyunk bajba az AI-jal kapcsolatban, mert nincs rendben a security. És azt kell rendbe tenni. És hogy Kicsit úgy érzem, bocsáss meg, hogy abban az állapotban vagytok, és ezt úgy mondom, hogy én nem vagyok IT-biztonsági vagy kibersecurity szakember, tehát kívülről nézek rátok, mint amiben Semmelweis volt a maga idejében, hogy kezet kell mosni. És akkor így hogyan magyarázod el még 60 féleképpen, mert nem mossák meg, sőt, még téged akarnak kidobni az ablakon, hogy mibe kényszeríted bele a kollégát. Azt gondolom, és ebben most egy picit, hogy mivel mégiscsak kollégák vagyunk, ebből a szempontból el szoktam mondani, hogy mennyire sok olyan nehéz pillanatot élünk meg vezetői oldalon, amikor megpróbálod elmondani ezt a kézmosás dolgot. És jól van az úgy, 10 éve így működik. Tehát mondom az exakt példát. Vasárnap telefon, feltörtek. Elmondom nézzük végig, szűrjük ki, zárjuk le, változtassunk jelszót, szokásos védelmi opciókat, majd a kollega mondta, hogy jó, vissza foglak hívni, amikor végeztem. Közben még fölhív legalább 4 embert. Mind a 4 ember ugyanazt tanácsolja neki, majd ezek után megnyugszik, hogy szerintem nem is történt akkora probléma, de technikailag nem változtatott semmit. Majd ezek után, amikor azt mondom, hogy legalább vírusírtó van a gépeden, akkor azt mondja, hogy nincs. Mert 10 éven sincs. És 10 éve azért váltott Mac-re, mert hogy az jó. És nincsenek ilyen támadások. Innen indulunk, és ezt szeretném visszaadni neked. Igen, én nagyon erősen bevett alapvetés az, hogy a leggyengébb láncem mindig az ember a biztonságban. Én ezt egy picit challenge-elném, láttam már ennek az ellenkezőjét, ahol az ember tud lenni a legerősebb védelmi vonal. Olyan helyeken, ahol nincs meg a megfelelő technológia, nincs meg a megfelelő erőforrás, de a kollégák, főleg kifejezetten egyébként kis cégnél lenne erre esély olyan szintre képezni a kollégákat, mert kevesen vannak. Sokkal könnyebb lenne őket olyan szintre képezni, hogy önállóan, saját magukban ellenállóak legyenek a támadásoknak a nagyon nagy részével. És láttam már ilyen szervezetet, igazából nagyobb szervezetnél is láttam olyat, ahol olyan volt a kollégáknak a tudatossága, a biztonság tudatossága, hogy én
külső szakértőként voltam jelen annál a cégnél. Elvileg vendégkártyával mindig lett volna egy kis gazdám, aki kísérgett a folyosókon, de hát azért az akkori munkámnak a jellegéből fakadóan én mindig így elbukláztam, és akkor télgélteltem szépen a kollégák után, és majdnem minden alkalommal 10-15 perc után valaki jött, hogy biztos eltévedtem, és nem találom meg az utat vissza az én kísérőmhöz, úgyhogy ha megmondom a nevét, akkor ő visszakísér hozzá, és visszakísértek rendszeresen. Nagyon sokáig. Ez jó pofa ez a Mr. Navorski a terminálban, és hogy megjön az ember, és visszakíséri, de hogy azért technikailag én vittem ki úgy szervert egy nagy cégtől, ahol annyit mondtam, hogy én a cégtől jöttem, és hogy nekem el kell vinnem a szervert, és konkrétan a recepciós vitt be a izébe, és segített kivinni. Igen. Betettem a csomagtartóba, még vártam egy fél órát, mert addigra volt megbeszélés a vezérigazgatóval, és senki igazából nem nagyon problémázott azon, hogy a cégnek a központi ügyfél nyilvántartása hiányzik, mert azt a szervert sikerült elvinnem. A gyártás ment, de az, hogy az irodistáknak, értsük jól, leállt az, hogy most Excel, annyira hozzá voltak szokva, és annyira rezisztensek voltak már arra, hogy nem működik valami, hogy tulajdonképpen fel sem tűnt. Uh-huh. És hogy lehet azt elérnünk, hogy az 1 Gmailről működtettem a céget gondolkodásból, egy Gmailes, vagy a Gmailhez tartozó Google kalendár van hozzácsatolva, egy Excel-lel, ami még lehet, hogy hivatalos forrásból van, vagy nem, hogy tudunk innen indulva eljutni egy tudatosságig. Tudom, és most szeretném, hogyha beskáláznád, mert mindig azt mondják, hogy mert hogy te csak nagy cégekkel foglalkozol. Viszont ez egy kis cég példája, ahol konkrétan 7 milliárdos forgalmat bonyolítanak, 4-en vannak, 2 darab számítógéppel. És miért gondoljuk, hogy a kis cég meg a nagy cég ennyire különbözik? Kis cég annyiban különbözik, hogy egy kis cégnél az emberállományt karbantartani, most ez elég zordan hangzik, de hogy az emberállományt karbantartani és fejleszteni sokkal egyszerűbb. Sokkal. Ott ténylegesen személyre szabott. Most nagyon divatos az oktatásban egyébként a személyre szabott oktatás, ami tök jól működik, de egy IT-biztonsági tudatosságnövelő oktatásban ott szerintem különösen fontos a személyre szabhatóság. És ez az oktatás, ez nem csak ilyen elmondom és te megérted dologként kell, hogy működjön, hanem aktív, akár gyakorlati tesztekkel és szituációs játékokkal, vagy szituációs gyakorlatokkal kell ezt megspékelni, egészen addig, amíg készségé nem válik ez a ellenálló képesség a kollégákban. Uh-huh. Szerintem kisebb cégeknél ez nagyon jól tud működni. És akkor ezzel nagyon sok technikai kontrollt is helyettesíteni tudunk. Nyilván ez egy auditon egyébként nem állná meg a helyét, mert ott az auditor el fogja várni a technikai kontrollok tényleges meglétét, legyen ilyen szigorú tűzfalszabály, olyan szigorú, minden legyen spam szűrő, meg végpontvédelem, persze ezek legyenek. De hogy ezeknek a hiányosságait nagyon jól tudja kezelni a humán. Sajnos ez a legutolsó általában, amit fejlesztenek. Sokkal egyszerűbbnek tűnik venni egy tűzfalat, akár még egy komplett szokot is fölépíteni, anélkül, hogy egyébként embert raknának bele, de a technológiai részét megépítik. Nagyon sok helyen látom azt, hogy jelen van a szok, és riaszt és visít, amikor jönnek a problémák, csak nem foglalkoznak. Ember nincs. Már az előbb mondtunk egy ilyen példát. Na most hadd legyek én egy picit az ördög ügyvédje, mert ezek jó válaszok, tehát hogy abban nem szeretnék semmiképpen beleesni, hogy ebbe kötnék bele. De hogy azon túl, hogy nem oldottuk még meg nagyon sok cégnél a Gmail, a jelszó és a mentés és a biztonságtudatosság problémáját, már itt van az integrációra váró, vagy éppen már integrált EMMI megoldás is. Amiben promptok vannak, amiben ugye megbízható lehet, de egyébként nem determinisztikus semmiképpen, és erre is kell valamilyen választ adni. És akkor eszembe jutott egy ilyen trükkös kérdés, hogy ezt én most becsomagolom neked, mert most, ahogy így hallgatlak 10 percet, szerintem neked ezt be fogom tudni csomagolni, úgyhogy értelmes legyen az eredmény, hogy mit mondanak a gyártók, és mit gondoljunk erről most így név nélkül? Mert azért nagyon sok gyártónak a kommunikációja
az anyagai, az előadásai, az értékajánlata is gyakorlatilag az hemzseg a buzzword-öktől, az tele van a hatalmas erő és tudás fitoktatásától, mintha nem is ugyanahoz az ügyfélhez beszélne, mint te, akikről az előbb azért már jó párszor beszéltünk. Valóban hasznos-e az, hogy a gyártók ilyen mindenféle csirivili anyaggal, mindenféle hiper-atombiztos megoldással érkeznek, miközben a legegyszerűbb dolgokkal kéne talán kezdeni? Segít-e a te feladatod megoldásában, amit most a gyártók kínálnak ezen a téren? Vagy neked amellett meg kell oldani a feladatot, hogy kezeled ezeket a gyártókat? Nekem alapvetően nehézséget okoz ez, mert a gyártók nyilván mire törekszenek, fölülnek a hype vonatra, és vígan lobogtatják a hajukat a szélben, ahogy... Se hozzák az anyagot, ugye így kell mondani? Hát attól függ, igen. Igen, nagyjából igen. De hogy a lényeg az, hogy ők nyilván az ügyfelek azt igénylik, most minden tele van az AI-jal, minden tele kültöltünk vele, mindenki AI-t akar otthonra, meg a céghez is, meg mindenhova, és az összes folyamatot AI-jal akarom optimalizálni, és fejleszteni, és a többi. Nyilvánvalóan fölmerül az igény, hogy ezt valahogy meg kell zabolázni, és akkor biztos majd az AI támogatott védelmi eszközök lesznek a megoldások erre. Ezért a gyártók is így vagy úgy, de valahogy vért izzadva küzdenek azon, hogy rányomhassák az AI plecsnit a termékeikre. Majd persze ennek utána sikerül jó nagy hírverést csinálni, és reklámot, és próbálják ezt minden platformon súlykolni, hogy az ő cuccuk az AI-jal van fölbusztolva. De a nap végén én azt gondolom, hogy nem értéktelenek ezek az eszközök, egyáltalán nem, de nem azért értékesek, mert belerakták az AI-t, hanem azért, mert beviszik azt a biztonságot, ami már ismert biztonsági megoldás volt. Tehát ugyanazokat a kontrollokat, ugyanazokat beviszik és használják. Az, hogy teljesen AI alapú védelmi rendszereket építsünk, ami autonóm döntéseket hoz és tevékenyen beavatkozik, attól én azt gondolom, hogy még messze vagyunk, hogy azt biztonsággal lehessen engedélyezni. Nem azt mondom, hogy nem próbálkoznak néhányan ezzel, de az én azt gondolom, hogy alapvetően felelőtlen dolog automatikus beavatkozást ilyen módon AI-ra bízva beépíteni a rendszereinkbe. Úgyhogy én szerintem hasznos, mert végül a nap végén eljutnak azok a biztonsági megoldások a cégekhez, csak most van egy új marketing eszköz, amit AI-nak nevezünk, és az viszi be ezeket az eszközöket. Nekem az érdekessége, hogy még itt van egy tűzfal, beépítem az AI-t, de az AI halucinál. Most a tűzfalban nem fog halucinálni ez az AI. Tehát nekem értitek, hogy mi a félelmem, hogy ha van egy termék, amiről tudjuk, hogy halucinál, beépítem, ez a kiváló, ehetek-e ilyen típusú gombát? Persze ehetsz. Jaj, de meghaltam, ez mérges gomba volt. Bocs, igazad van. És hogy azért egy ilyen típusú AI egy tűzfalban azért az álmos könyv szerint nem biztos, hogy jót jelent. Erről te hogy vélekedsz? Megvannak a módszerek az AI-nak ennek a halucinációjának a mitigálására. Teljesen kiszűrni nem tudják, de azért megvannak a különböző eszközök, amikkel egészen alacsony szinten lehet ezt tartani. Mégis maga a döntéshozatal ettől még nem válik a számunkra determinisztikusan értelmezhetővé. Tehát lehet, hogy ugyanarra a támadás típusra egyszer úgy fog reagálni, hogy semmi baj, kitiltottam az IP-jét, aki támadni akart, és meg van oldva. A másik esetben meg azt fogja mondani, hogy rettenetesen támadnak minket, lekapcsolom a szerveremet. És akkor az már mindjárt egy más minőségű döntés, mert megakadályozta az én üzletmenetemet. Holott az előző az valószínűleg nem akadályozta meg. Ezért én azt gondolom, hogy nem szabad ilyen típusú automatizációkat humán interakció nélkül engedélyezni. Ugye ez a human in the loop módszertan az, ami megakadályozná ezt. Nyilván bizonyos intenzitás fölött nem tudjuk ezt beletenni, tehát nem állhatott egy nagy látogatottságú szerver mellett 35 000 analiszt, akik minden egyes kódsort másodpercenként néznek és döntenek róla, hogy ez most mehet, nem mehet. Meg kell találni a megfelelő prioritást, de én azt gondolom, hogy tisztán AI-ra bízni a döntést, azt egyelőre nem lehet.
De vannak erre megoldásaink már régen. Tehát ezek a támadások, sérülékenységek, kockázatok, amiket az AI behozott, nem újak. Mindegyiknek megvan a megfelelője, és a megfelelő kezelési módja is már a korábbi IT-biztonsági világból. Az egésznek a volumene, az intenzitása az, ami igazán nagyjá teszi ezt a problémát, és ezt kell tudnunk most kezelni. Ez pedig az, hogy az eddig nem megoldott IT-biztonsági kérdéseket most meg kell oldanunk, és sokkal szigorúbban, sokkal teljes körülben kell megoldanunk ahhoz, hogy ellenálljunk ezeknek a nagy hullámoknak. Na most akkor szabadon foglak. Ugye azt mondtad, hogy nincs új a nap alatt, ezek a sérülékenységek megvoltak. Szerintem van például egy új, ami eddig nem volt, és ez pont abból az architekturális kérdésből fakad, amiből a hallucináció is fakad, mégpedig a prompt injection, ami arról szól, hogy ha egy promptban jól elhelyezek bizonyos szavakat, vagy bizonyos utasításokat, akkor azzal rosszindulatú tevékenységre tudom késztetni azt az eszközt, azt az MI eszközt. Sőt, hogy azt hiszem van ennek egy ilyen fejlettebb változata, a közvetett prompt injection, amikor már nem is kell hozzáférni konkrétan a felhasználónak, nem is kell találkozni azzal a felülettel, hanem valami elrejtett utasítás, egy beolvasott forrásból, egy dokumentumban, egy weboldalon fehér betűvel elrejtett utasítás is kiválthatja ezt a hatást. Most ez ugyanúgy, hogy a hallucináció, ez nem küszöbelhető ki teljesen, mert akkor gyakorlatilag megállítottam a működést. Viszont erre meg kell valami új megoldás, vagy valamilyen új biztonsági elemet beépíteni, nem? Igen, és meg nem is. Az én véleményem továbbra is az, hogy nincs új a nap alatt. A nap végén ez egy injection támadás, amiket ismerünk már, SQL injection, prompt injection, ugyanaz. Nem ugyanaz, nagyban hasonlít. Code injection szintén nagyon hasonló ehhez. Ezeknek az ötvözete gyakorlatilag a most megismert prompt injection. De a megoldás is ugyanaz. Tehát, hogyha egy pentesternek, akinek már rutinja van a különböző sérülékenységeknek a felderítésében és a mitigálásának a kidolgozásában, egy pentesternek odaadott, hogy itt van egy újabb injection, mit kellene vele csinálni, anélkül, hogy értelmezni akár, hogy pontosan mi ez, biztos, hogy rá fogja vágni, hogy input validációt kell csinálni, adatszűrést, adattisztítást kell végrehajtani, és ezt értelmezni kell minden olyan adatra, ami az ügyféltől érkezik. Ugye a prompt injectionnél az a fájó, hogy itt nem válik el a kód az adattól a promptok esetében, mert gyakorlatilag, ha innen nézzük, akkor minden csak kód? Adat, ha meg onnan nézzük, akkor minden csak kód. Emiatt maga a nagynyelvi modellek önmagukban zártan, tehát ha konkrétan magát a modell magját nézed, ők nem tudják ezt kivédeni. Képtelenség. Mert nem tudnak különbséget tenni, mert a számukra ezek mind csak statisztikai jegyek egy nyelvben. A megoldás erre az, hogy köré kell építenünk egy olyan réteget, ami tudja szűrni a bemenetet. És nyilván az lesz a megoldásunk rá, hogy elő kell szűrnünk mindent, amit odaadunk az AI-nak. Erre aztán sokféle megoldásunk lehet, egyik se igazán jó, sajnos. Mindegyik fáj valahol. Mindegyik fáj valahol, hogyha belegondolsz abba, hogy van egy ilyen hármas, hogy mondjuk a biztonság, a kényelem, meg a funkcionalitás, ebből a háromból nem tudod az összeset fenntartani párhuzamosan. Csak egyet választhatsz. Egyet választhatsz igazán, és az el fogja húzni a másik kettőről a fókuszt. Ha kulcsfontosságú a biztonság, akkor a modelledet, az AI részt az egész AI applikációdból nagyon messzire teszed a usertől, és nagyon sok réteget raksz közé, hogy oda már nagyon kontrolláltan juthassanak csak el adatok, lehetőleg már nagyon előszűrten. Viszont ezzel nagyon sokat veszítesz a rugalmasságából a rendszernek. Ha meg mindegy, mert sokaktól hallom ezt, hogy nekem mindegy, nekem a biztonság az nem számít, nekem az számít, hogy nagyon gyorsan legyen egy működő rendszerem, akkor dönthet úgy a felhasználó, vagy adott esetben a szervezet, hogy ő mérlegeli a kockázatot, de itt is fontos, hogy kockázat alapon kell csinálni ezt az egészet. Tehát, hogy ha ő úgy dönt, hogy ő vállalja ezt a kockázatot, akkor vállalja. Ez nem az én ügyem. Én tanácsadóként elmondom neki, fölhívom neki a figyelmét, hogy ez óriási kockázat. Néha olyan nagy kockázat, amit felmérni is nehéz, mert rajta kívülálló hatásai lehetnek. De ha ő vállalja ezt a kockázatot,
Én ki vagyok, én nem tehetek semmit, hogy megakadályozzam ezt. De a lényeg, hogy ebben a 3-asban meg kell találni a megfelelő egyensúlyt. Itt ez nagyon fontos mondat volt a security-s, ki vagyok. Ezt a kérdést teszi föl. Ki vagyok? Úgy, hogy egy szervezetben a pénzügy ott van, mint döntő ember, bevezetheti és elkaszálhatja, és mondhat rá igent. A HR ott van, mint döntő, elkaszálhatja, bevezetheti, mondhat rá igent. És gondoljunk bele önéletrajzok. Olyan önéletrajzok, amit hogyha bemegy, azon keresztül a támadó, ez a kedvencem, amikor és nevesíteni fogom, sajnálom, úgy hívják az etikus hacker kollégát, hogy Matek Camillo, és az ő előadásán előszeretettel szokott elővarázsolni egy PDF-et, amiben egy Doom játék van. Tehát beküldünk a szervezetbe egy PDF-et, látszólag CV, miközben a támadó az doomozik a szerveren belül, és ez egy jobbik eset. És ugye itt a ki vagyok kérdésnél. Ja, úgy fogalmaztad meg, hogy addig, ameddig nincs új az nap alatt, és hogy addig, ameddig az alapinformatikai kérdések nincsenek rendben. Most tudnál-e abban segíteni, hogy mondjuk el, hogy mi az a akár 5, akár 10 dolog, ami kötelező jellegű, akkor, ha nem az a kérdésre a válasz, hogy ki vagyok én? A ki vagyok én azért teszem föl, mert én IT security-sként nem vagyok a cégben meghatározó olyan szempontból nem, hogy nem miattam van a cég. Nem én termelek, nem én viszem az üzletet, tehát nagyon kevés az a cég, aki az IT biztonság miatt létezik. Nem. Azt szerettem volna ezzel mondani, és ez nagyon fontos, mert mindig átmegyünk védekezésre. Igen. A kibersecurity-nak nincs dolga védekezni. Meg kell védenünk a rendszert. Csak azt szeretném megkérdezni, hogy mitől. Mert minden alkalommal mindig belefutunk egy olyan vezetői beszélgetésbe, ahol azt gondolják, hogy mi fölöslegesen ülünk és költjük el a pénzt, miközben ő saját maguk nem tudják, hogy működik az saját üzletük. Nekünk, mint kibersecurity szakembereknek kötelező tudnunk, hogy kell büdzsét tervezni nekik kibersecurity-re. Akkor, amikor egyébként azt mondanám, hogy a kibersecurity költség mondjuk legyen 1% az összes éves leadózás utáni minden nemű pozitív eredmény mellett. Ezt kérem elkölteni. Ez az egyetlen mondatom van. Tehát én veled vagyok. Én azt gondolom, hogy ugyanazt csináljuk, és ebben szeretném azt a tudatosítást behozni, hogy oké, nem hívnak be bennünket a bordülésre, és lehúzzák a büdzsét. A kedvenc példám, amikor az agregátort lehúzzák. Ugye itt a biztonságnak is több rétege van, tehát a fizikai, szervezeti, stb. Lehúzták az agregátort, de áramszünet fog bekövetkezni, és én visszarakom az agregátort soronként, alkatrészenként, majd mégis egy áramszünetet próbálunk meg ezzel elhárítani. Tehát hogyan próbáljunk meg javaslatot tenni az operatív vezetésnek, vagy a stratégiának, vagy a víziónak, vagy bárminek, hogy a kibersecurity-ben ezeket az üzletmenet folytonosság érdekében kockázat alapon így mérleged. Hát a rövid válaszom az lenne, hogy üzleti kockázatokká kell fordítani. Az IT-nak és alapvetően a technológiai kockázatokat üzleti kockázatokká kell fordítani, és azt a nyelvet megértik az üzleti területnek a döntéshozói. Ez szinte mindig működik. Nem olyan triviális ez, mert pont az kell hozzá, amit mondtál, hogy ezek nem feltétlenül mi vagyunk, akik értjük az üzleti kockázatot, mi a technológiai kockázatot értjük leginkább, de azt gondolom, hogy egy szervezeten belül mindig meg lehet találni. Minél nagyobb a szervezet, annál jobban meg lehet találni azokat a transformátor embereket, akik képesek átváltani a két világ között a kommunikációt. Egyébként például erre egész jó lehet az AI is, ezt csak csendben jegyzem meg, de hogy miket javaslok általában, azok most is az AI világban is ugyanazok az alapprincípiumok. Nem tudjuk elérni, lehetetlen gyakorlatilag a Zero Trust-ot tökéletesen megvalósítani, de törekednünk kell lefelé. Csökkentsük a jogosultságokat, folyamatosan tartsuk kontroll alatt ezeket, figyeljünk a végpontvédelemre, figyeljünk a kiszivárgott jelszavainkra, képezzük a kollégáinkat, ezt már az előző szakaszokban beszéltük. Ezek a megoldások. De kockázatarányosan. Nem tudjuk eladni az üzleti területeknek azt, hogy áldozzanak a büdzséből nem 1%-ot, hanem
30%-ot, mert értelmetlen. Nem azért van a cég, hogy IT security-t valósítson meg, hanem azért, hogy csavarokat gyártson. És hogyan tud például egy 4 fős cég magának mondjuk mentést választani? Tehát amikor azt mondjuk, hogy mélységi védelem, akkor a mélységben benne vagy a több rétegű védelem, mélységben elhelyezve legyen mondjuk egy mentés. Mert ugye az a legtávolabb és legfontosabb védelmi vonalunk, hogy vissza tudjunk állni, üzletileg fontos. Én azt gondolom, hogy egy ilyen kis cégnél különösen fontos, hogy ők már nem pazarolhatják arra az amúgy is kis létszámukat, hogy abból legyen egy security-s. Tehát, hogy nehezen tudom elképzelni, hogy házon belül akarják ezt ők jól megoldani. Ha igen, akkor valaki magára veszi ezt a sapkát, és ő próbálja ezt elvégezni. Ugyanezt tudom mondani, hogy elemezni kell azt, hogy miért akarnak ők biztonsági mentéseket. Egyáltalán szükségük van-e biztonsági mentésekre. Találkoztam olyan tervező irodával, aki azt mondta, hogy ő nekik egyáltalán nem számít. Nekik annyi mentés kell csak, ami éppen, amit rajzolnak tervrajzokat, az ne vesszen el, de onnantól, hogy ők azt átadták az ügyfélnek, semmi közük hozzá, nem érdekli őket. Őket az se érdekli, hogyha bejönnek hozzájuk, és valaki elolvassa ezeket. Semmi nem számít. Tehát, hogy őnekik az egyetlen egy igényük így rendelkezésre állás terén az, hogy az alatt, nem tudom, néhány óra alatt, amíg ő megrajzolja azt a rajzot, nem tudom mennyi idő, mindegy, bocsánat az építészektől, hogyha ezt magukra veszik, hogy nem bagatelizálom el. Tehát azok alatt, az órák alatt, amíg ő dolgozik azon a munkadarabon, addig ne vesszen el. Ennyi. Tehát simán lehet, hogy nincs rá szükségük. Ezért mondom, hogy kockázatarányosan kell védekezni. Ha lehet a másik véglet is, ahol szupertitkos adatokkal dolgoznak, és olyan üzleti titkok vannak, akkor megint csak szerintem be kell vonni egy szakembert, aki meg tudja mondani nekik, hogy mi az a megfelelő védelem az ő szintjükön. Nem szeretnék általánosan mondani most egy tuti jó megoldást. Nem, abszolút nem. Tehát inkább azt szerettem volna, amit válaszoltál, hogy a saját kockázataikat próbálják meg megérteni. Hogy jelente problémát, ha és amennyiben 2 órán keresztül, amikor a fontos rajzot rajzolja, akkor ezért nem működik a számítógépe. Ez egy üzleti kérdés, tehát ezt próbáltam meg egy picit. 4 fős cégnek ugyanúgy végig kell ezt gondolni, teljesen egyetértek. Fél idő van. Ilyenkor mi meg szoktuk szakítani a szakmai beszélgetés egy sűrűbb vonalát, és egyébként egy teljesen váratlan kérdést szoktunk föltenni, amilyen személyes szál, hogy eltérjünk azoktól a kérdésektől, amiket az egyéb korábbi Tigra vendégeinknek föltettünk. Most a nyári munkát hoztam. Mi volt az első nyári munkátok? Jól fizetette, mire költöttétek, miért mentetek el nyári munkát végezni? Igen, nekem a nyári munkám nagyon izgalmas volt az első. Az, hogy jól fizetett, arra emlékszem, az, hogy mire költöttem, azt pontosan már nem tudom megmondani. Azért mentem el, mert alapvetően nem egy jómódú családból származtam, és a nyár amúgy is egy olyan holt időszak volt, mert nem nyaraltuk végig az egész nyarat, hanem volt egy csomó időm, én unatkoztam, 11-12 éves körül lehettem, és amúgy nem kaptam végtelen sok zseppénzt sajnos, úgyhogy ez volt az az időszak, amikor kicsit összeszedhettem magam anyagilag, és akkor az egész évre kitartott. Nagyjából ez volt a felhasználás. Az első munka, ami így tényleg már nyári munkának lehetett nevezni, egy kőműves brigádba kerültem be. Egy 8 fős kőműves brigád volt, én mondom, ilyen 11 év körül lehettem, és az volt a különlegessége ennek a kőműves brigádnak, hogy én 11 évesen én voltam az egyetlen olyan tagja ennek a brigádnak, aki nem ült legalább 5 évet börtönben. Aha, az élet sűrűje. Igen. Amúgy elképesztően jó tapasztalat volt, és semmilyen negatívumot nem tudok róla mondani. Sok mindent tanultam, viccesen általában azt szoktam elsőnek említeni, hogy megtanultam bármivel kinyitni a sört, akármivel. Ez volt az első, amit megtanítottak, amikor nem gondolták, hogy elbírom a cementes zsákot, akkor nyitogassam nekik a sört, aztán utána bevontak más munkákba is. De ami igazából értékes volt ebben, az az, hogy ugye ezek az emberek, sokan azt mondják, hogy ezek nem jó emberek, hiszen börtöntöltelékek. Volt, aki 20-valahány évet volt börtönben. Nyilván az elég súlyos bűncselekmény miatt lehetett. Mégis azt kellett ott megismernem, meg meglátnom, hogy ezek az emberek, ezek alapvetően nem mondhatom rájuk, hogy ezek rossz emberek, ezek nem rossz emberek, csináltak hülyeségeket, csináltak rossz dolgokat, hibáztak nagyokat,
De ettől ők még emberek, és amúgy azóta most már nagyjából tisztességesen élnek, ahogy sikerül, de hogy ezek hibák voltak, ezek ettől ők nem lettek igazán rossz emberek, nem azt mondom, hogy csodálatos dolgok, amiket tettek, mert nem azok, mert nyilván bűncselekményeket követtek el, az pedig rossz. De mindig ott van mögötte az ember. És hát hibáztak. Ilyen egyébként a szakmában is nagyon sokszor van, tehát hogy az emberek hibáznak. Zoli? Nyári munka. Ja, igen. Vízimentőztem. Ez most azért érdekes ebből a szempontból a kérdés, meg ahogy összeveted, hogy valamelyik nap, ugye én balatoni vagyok, és valamelyik nap az egyik fórumon egy kedves turista felvetette azt, hogy másodfokú viharjelzésben neki miért kell kimennie, hiszen befizette a 2600 forintos belépőt, és hogy ez neki jár vissza. És ugye ezzel kapcsolatban nyilván nem én vagyok a megfelelő ember, aki válaszoljak, hanem valószínű Bagyó Sándor, és elképesztően nagyra értékelem a vízimentők munkáját, és odaírtam egy empirikus tapasztalatot, hogy mennyire rossz elmondani, miközben a 40 centis vízben megfullad valaki a hátul zokogó családnak, hogy sajnos elvesztette az éppen aktuális szeretjét. És akkor ebben jöttek különböző trollok, meg támadások, és hogy a Schuster maradjon a kaptafánál, a hülye IT is miért dumál arról, hogy vízimentő. Na hát akkor itt most az önéletrajzomat elmondanám, hogy én vízimentőztem. Azt hiszem, hogy nagyjából 6 éven keresztül, és mindezek után 7 éven keresztül segítettem a magyar gyerekmentők munkáját is. Szerintem nagyon fontos erkölcsi dolgokat tanulhatunk arról, hogy milyen helyzetekben mennyire nehéz embernek maradni. Laci? Én nagyot mosolyogtam, amikor elkezdte Tamás a sztorit, mert ugyanaz volt az első nyári munkánk, én is kőműves segéd voltam, csak sokkal idősebb koromban, én 17 éves koromban mentem el nyáron. Pontosan emlékszem, hogy miért. Ugyanúgy nem voltunk földokba anyagilag, a család történet erről annyit jegyez föl, hogy még évekkel ezelőtt a sztori előtt el kellett adnunk a Kispolszkit, mert drága volt a fenntartása. Na, ebben a helyzetben én szerettem volna egy mobiltelefont. Ugye nem is tudom, hát ez ilyen 90-es évek, tehát hogy nem okos. Mobil. Ott az volt egy jó Nokia 3310-est. Hogy mobil, meg ugye Ericsson volt egyébként, amit akkor akartam venni, és akkor hát erre gyűjtöttem, és akkor elmentem, és akkor reggel fölültem a biciklire, Fótról átbicikliztem Dunakeszi külsőre. Nekem nem volt brigád, volt egy bácsi, aki kőműves volt, és akkor ő mellé el tudtam szegődni, egy tanáromon keresztül találtam meg egyébként. Annyit jegyeztem meg ebből az állapotból, azon kívül, hogy lehet fejleszteni a fizikumot, de azért korlátaim vannak, a szemetes zsákra utalva, de annyit megjegyeztem belőle, hogy a bácsinak volt egy szavajárása. Ezt ott tanultam meg, hogy ilyen van, hogy szavajárás, mert reggeltől estig dolgozunk, és amikor már 25-ször hallod ugyanezt, akkor ott már valami nincs rendben. Azt mondogatta a bácsi, hogy szegény férfi szenved. Ez ugye Madácsember tragédiája, tehát hogy egyébként az eredeti kontextusában egy csodálatos mondat. A kőműves munka közben ez 25-ször már nem az. És ott rá kellett jöjjek, hogy vannak választások így 17 éves kamaszként, hogy milyen életet szeretnék élni. Az nem azon múlik, hogy milyenek a körülmények, hanem az így dől el fejben. Úgyhogy azon kívül, hogy egyébként lett mobiltelefon is, szerintem többet érte ez a tapasztalat, így visszatekintve. Na de vissza a kaptafához, ha már a vízimentős is kaptafa volt egyébként, csak nem tudta a troll. Támadó oldal. Ugye van védekező oldal, most ez fél órában. A trollok. Keményen. Támadók, igen. A kártékony troll kódok. Átlagos hossza egyébként általában 125 sor, ez nem tudom honnan van, de hogy ilyen nagyon rövid, miközben ugye egy modern szoftver akár több millió soros kódban is lehet. Tehát, hogy van egy ilyen aránytalanság, és hogy ez ilyen, hát elég izzasztó így elsőre elolvasni laikusként. De hogy nem pont a rövidség az, ami egyébként ebben segít, illetve, hogy amikor ügynökökről beszélünk most így az EMMI kapcsán, akkor itt a támadó ügynököknél esetleg van-e valami új trend, ami így megváltoztatja ezt a korábban mondjuk könnyen azonosítható rövidségű kódokat? Ez az aránytalanság, ez valóban megvan, és ez igazából nagyon fura, de a védekező oldalnak az előnye, ez a furcsa aránytalanság, mert az operációs rendszereink, a védelmi eszközeink, a tűzfalaink, meg minden
iszonyatosan robosztusak. Ezek a végpontvédelmi eszközök is több milliósor, vagy több 10 milliósor is akár. A támadókódnak szükségszerűen rövidnek kell lennie, mert át kell csusszani a levelezőkön, át kell csusszani a tűzfalakon, a forgalomfigyeléseken, meg mindenen. Nem tartalmazhat sok esetben igazi binárisokat, hanem csak a meglévő eszközöknek a kvázi ilyen skriptelésével kell, hogy operáljanak. Ezért nagyon rövidnek kell lenniük. Így a védekező, hogyha megtalál egy állományt, és elkezdi elemezni, akkor nagyon gyorsan ki tudja tokától bokáig elemezni azt az adott malvert, azt az adott kártékony kódot, megismeri a működését, és nagyon gyorsan tud rá reakciókat reagálni, és csillapítani a hatását ennek a kártékony kódnak. Ez tök jól működik, amíg nem rakjuk bele az egészbe az AI gondolatot, és azt gondolnánk, hogy mivel iszonyat bonyolultságú a működése, ezért maga a kód is, amit elkészít, az is nagyon nagy méretű lesz, nagyon nagy bonyolultságú lesz, de nem lesz sikeres. Tehát, hogyha nem tartja be ugyanazokat a szabályokat, amiket támadóként be kell tartani, hogy maradjon kisméretű a kód, maradjon észrevétlen, maradjon radar alatt, akkor elbukik. Ezért ugyanúgy kénytelen az AI is rövid, tartalmas kódokat írni, amiket ugyanúgy könnyű kielemezni, akár egy AI-jal megtámogatva a másik oldalról. Emiatt ez nem válik igazából extra támadó potenciállá. A volumen az megint csak itt is változik, tehát hogy sokkal több ilyen támadókódot tudnak generálni, és nem marad már más, mert mindegyik támadókód egyedi lesz, ezért szignatúra alapon, tehát a támadókód kinézete alapján nem tudjuk megtalálni azt, hogy ez egy támadókód, hanem viselkedés alapján kell mindenképpen elemezni. Ha megengeditek, közben hoznék egy ehhez kapcsolódó, ehhez nagyon szorosan kapcsolódó dolgot, ami nem tudom, tudjátok-e, hogy vannak olyan access brokerek, akik csak odáig viszik el a támadásukat, hogy az initial access, tehát a hozzáférés a bejutást lebonyolítják. Igen, kapu mögé kerülést lebonyolítják, és utána áruba bocsátják ezt a hozzáférést, és utána jönnek más hacker csapatok, és azok fogják a többi dolgot csinálni. 9 óra volt nagyjából, ez 2022-ben. A Mandiantnak a nemrég kijött tanulmányából látjuk azt, hogy mostanra ez az idő, ez 22 másodpercre rövidült. 22 másodperc. Nyilvánvalóan azért, mert jól automatizált ez az egész, és azonnal történik a csere. Tehát ilyen szempontból szerintem jobban kell aggódnunk az AI-nak és az agenteknek a jelenléte miatt, mint az, hogy ők tök jó támadókódokat tudnak írni. Nekem ez régóta jár a fejemben, hogy a hacker az a szervíz. Tehát, hogy az ellen nem véd semmi. Laci? Biztos, hogy nincs olyan biztonsági költés, ami mellett ez nullára csökken. Nekem az jutott eszembe, hogy még egy picit érdemes lenne itt a támadói oldal szempontjából ezt a KKV nagyvállalat dilemmát kapirgálni, mert a nagyvállalatok azért tényleg a felkészültebb ügyfelek közé tartoznak, van kivétel, de hogy azért sok helyen, hát legalábbis nagyobb erőforrásaik vannak, és akkor ott ki is alakult egy ilyen zsargon, hogy nem tudom, van red teaming, ugye ezt magyarul azt hiszem támadás szimulációnak kéne mondani, beépítik a fejlesztési folyamatba a tesztelést, a saját dokumentumokra épülő ilyen visszakeresett kiegészítő elmi rendszereket alkalmaznak, tehát tényleg van nekik egy ilyen eszköztáruk, meg szókincsük. De hogy mi az, ami ebből átszivárog, mondjuk egy magyar viszonylatban átszivárog egy KKV életébe. És akkor egyébként itt nem vagyunk-e Magyarországon hátrébb vagy előrébb, mint úgy a világpiacon lévő egyéb országok. Mert hogy vannak dolgok, amiben technológiailag Magyarország baromira élen jár, és nagyon érdekelne az, hogy pont ebbe a KKV kibervédelemben meg hol állunk. Hát nagyon sok dolgot kérdeztél egyszerűen, mint hogy nekem nagyon sok minden jutott erről eszembe, amiket mondtál. Ez kicsit volt a cél. Visszafelé indulok. Én nekem meggyőződésem, hogy nem azért nem hemzsegnek az ehhez hasonló hírek, mert amúgy annyira erős a védelmünk, hanem sajnos azért nem, mert nem vagyunk
célkeresztben. Tehát, hogy itt Magyarországon mi nem vagyunk célpont igazán a nagy nemzetközi kiberhadviselésben. Nem azt mondom, hogy nem érkeznek ide támadások, de hogy ha igazán nagyon támadnának minket, akkor nagyon gyorsan elbuknánk sok kisebb és nagyobb cégnél egyaránt. Úgyhogy ez a mi szerencsénk, hogy nem vagyunk a célkeresztben. Én azért ezt itt kiegészíteném egy kicsit, mondjuk azt, hogy rigorózus gondolatommal, hogy nem célpont vagyunk, lépcsőfok. Igen. És ez nagyobb probléma. Tehát, hogy mi hozzánk, aki bejön, lehet, hogy nem minket akar megtámadni, hanem megkeresi azt, akit igen, és tőlünk szerzi be az információt, miközben hát igen, nem nagyon támadtak meg bennünket, de azért... Lehetőleg igyekszik úgy csinálni, hogy mi észre se vegyük, különben ki fogják védeni globálisan ezt a hiányosságot. Igen, a startupoknál is ezt mondják, hogy Magyarország tesztpiac, hát úgy látszik, a kibervédelemben is el lehet ezt mondani. Hát meg ugyanez a másik oldal is, tehát hogy technikailag az, hogy ki milyen gépen van bent, ahogy mondtad. Tehát azt nem tudjuk, csak lehet, hogy már rég ki van nyitva, lehet, hogy rég bent van, és az egyetlen feladata az, hogy a háttérben futtasson egy olyan figyelőt, egy ilyen sentinelt, ami a háttérből az információkat folyamatosan kifelé dobálja, viszont nem olyan mértékben, hogy mondjuk egy tűzfalon adatforgalom, eltérő adatforgalom keletkezzen. És tudjátok, itt jön be megint egy kérdés, hogy nincs 100%-os védelem, pont. A compliance sem azért kell, hogy 100%-os védelmet adjon, de akkor itt van egy ilyen államkincstár példa, ahol kőkemény és szigorú compliance volt. Akkor tessék nekem már valakinek elmondani, hogy akkor a checkbox compliance rész. Melyik időpillanatban hol volt igaz, és hol nem volt igaz. De ez lehet költő is, és hogy ki akarod egészíteni, akkor örömmel. Nem tudom nagyon kiegészíteni. Azt a részét köszönöm, hogy behoztad, hogy mi csak egy lépcsőfok vagyunk. Igen, én is így gondolom, és ide akartam egyébként kiukadni, és el is terelem egy kicsit más irányba a szót erről a kérdésről, mert az, hogy lépcsőfok vagyunk, az egyúttal azt is jelenti, hogy mivel egyébként nem csak a védekezésben, de a detektálásban sem vagyunk nagyon erősek, ezért simán lehet az, hogy évek óta velünk élnek a rendszereinkben azok a kártevők, azok a támadó csoportok akár, akiktől rettegünk, de mivel mi nem vagyunk végcélpont, ezért nálunk csak megbújnak, és rejtőzködnek, és várnak, és figyelnek, és adatot gyűjtenek, információkat gyűjtenek, mert ugyanaz a user meg fog jelenni a energia termelő cégnek a rendszerében is, de az felhasználója lesz egy másik nagy rendszernek, és akkor szépen át tudnak járni, mert ismerjük a felhasználói szokásokat, ugyanazt a felhasználó nevet, jelszót fogják használni. Ez borítékolható, de a lényeg az, hogy sok esetben nem is tudjuk, hogy ott vannak. Tehát, hogy évekig rejtőzködhetnek, anélkül, hogy észrevennénk. És visszakanyarodva az eredeti kérdésedre, hogy a támadó oldal hogy áll ezekkel az agentic eszközökkel és az AI-jal támogatott eszközökkel, én azt tartom nagyon nagy szerencsénknek, hogy a feladatok komplexitásával nő ugye ez a bizonyos kontextusablak, ami igénye van az AI modelleknek, és minél nagyobbra nő ez a minél nagyobb lenne az igény arra, hogy nőjön ez a kontextusablak, egy idő után nem tud nőni, mert iszonyatosan költséges. Tehát mindannyian ismerjük azokat a híreket is, ahol véletlenül egy fejlesztő cégnél elszabadult valami fejlesztési igény, és akkor ilyen több 10-100 milliós, nem tudom, már nem emlékszem pontos összegre, de óriási token költséget generált, és hát ezt a támadók sem tudják akármilyen szintig viselni ezt a költséget. Úgyhogy kompromisszumokat kell kössenek. A kompromisszum az, hogy a komplexitással fordítottan, arányosan nő a megbízhatatlanság, és itt a legelejére visszautalnék az AI rendszereknek a megbízhatóságára. Sokkal megbízhatatlanabbá válik a rendszer. Bizonyos szintig a támadót ez nem érdekli, mert neki nincsenek olyan szigorú korlátjai, mint mondjuk nekem például a pentester kollégáimnak a hátán föláll a szőr a gondolattól is, hogy egy AI agentet csak úgy odaengedjünk pentesztelni valahova, mert teljesen kontrollálhatatlan, hogy mit fog csinálni. És
ilyen restrikcióik a támadóknak nincsenek. Nekik nem fáj az, hogyha kicsit félremegy, és a szomszéd céget is lebombázza az AI. Nagy ügy. Hát nagy ügy, igen. Igen, nekik nem számít. De a hatékonyságuk nem jó ilyen szempontból. Mert vagy az van, hogy nagyon egyszerűen kell tartani, akkor nagyon komplex, bonyolult feladatokat nem tudnak vele megoldani, vagy elszáll az egész, és már ők sem látják, a támadó csapatok sem látják át, és akkor vaktában próbálkoznak, és vagy sikerül, vagy nem, de akkor nagy a lelepleződésnek a veszélye. Ez ugye a háború, akkor beszéljünk fegyverekről. Ugye a vietnámi háborúban az M16-os versus a Kalachnikov, ugye? Ez a kettő állt egymással szemben, és a nagyon megbízható M16-os az mindig sajnos elromlott, mert hogy olyan kis tűrés határokkal dolgozott, amivel az ellen vagy az ellenfélnek a kis nagy szórásban, de sokat eltaláló, kicsit sem precíziós gépfegyvere viszont kiszolgálta. És hogy ebben, amit mondasz, most is én ugyanezt látom, tehát hogy tehát kockázat alapon dolgozik maga a hacker csoport is, hiszen azt mondja, hogy neki bevételt kell termelni, a végtelen bevételt kell megtermelni, szabályozás nélkül, ergo annyit fordíthat rá, amennyit akar, mert megtérülési mutatókban, ha ezzel nem azt a céget, hanem másik 5-öt talál meg, akkor neki megvan a bevétele. És egy kicsit azt látom, hogy, és nem tudom, hogy ezt jól látom-e, hogy tulajdonképpen az van, hogy volt vendégünk, ezért így bátran mondom, hogy fölmennek az Optánra, lekérik a céginfót, megnézik, hogy milyen cégértéket képvisel maga a cég, és egyébként elindítanak egy támadást. És a hasonló karakterisztikájú cégekre is ráindítják ugyanazt a támadást, és hogyha ebből mondjuk 10-ből 6 jön csak be, akkor az már bőven rentábilis, és a ROI-t hozták a hacker, az a szerviznél a gazdasági igazgató boldogan tapsol a megtérülési ROI számításnál. Mit gondolsz? Abszolút, igen, így pontosan így működik. Én azt gondolom, hogy nyilván megint csak visszanyúlhatunk az alapokhoz, és beszélhetünk arról, hogy mi a motivációja egy támadónak, és sokféle motiváció lehet. Legtöbb esetben a gazdasági haszon, néhány esetben a hírnév, de azt gondolom, hogy az nem elég erős motívum, vagy motiváló tényező. Meg hát ugye vannak a különböző államok és kormányok által finanszírozott egyéb célú, tehát általában hatalmi törekvések, vagy valamilyen nemzeti érdek felül támogatott hacker csoportok. És azt gondolom, hogy kifejezetten a államok és kormányok által finanszírozott hacker csoportoknak nagy a nyomás rajtuk, hogy ő nekik azt az adott célpontot kell támadniuk. Ezért ők mindent kapnak hozzá. Ezért ők nagyon nagy erőforrásokkal rendelkeznek általában, és ők tudnak célzottan nagy AI kapacitást mondjuk fölvonultatni egy egy-egy támadás kivitelezésére, de ez megint ott vagyok egy kicsit ezzel a gondolattal, hogy nincs új a nap alatt, ezek régen is megcsinálták ezt. Tehát, hogy hirtelen akartam mondani, egy deepfake videónak az elkészítése, ma nyilvánvalóan trivialitás, egy 12 éves gyerek megtalálja pikpakkaszt az eszközt, amivel tud egy deepfake videót csinálni, ebből a podcast adásból is bármelyikünkről. Ez így van. Tehát, hogy a virtuális térnek az igazolása az lett a legnehezebb feladat, ez egyik oldalon. Így van. És most már az EMI hatóság oldalára is fel tudja tölteni, hogy ez az deepfake videó. Igen. De ez évekkel ezelőtt is voltak már deepfake videók, csak akkor a nagy közönség számára elérhetetlen volt. Most ez sokkal közelebbivé vált és elérhetőbb, de a lényeg az, hogy ezek az APT csoportok, akiket kormányok tartanak fönt, kormányok fizetnek, ők rendelkeznek azzal a potenciállal, hogy jól tudják használni ezeket az AI eszközöket. Ellenük nem nagyon tudunk máshogy védekezni, csak a nagyon robosztus védelmi környezet kialakításával, és a korábban már sokszor ismételt mindenféle IT-biztonsági vagy kiberbiztonsági principiumoknak a minél precízebb betartásával és minél részletgazdagabb kidolgozásával. Mondtad, hogy azért ez egy kalibráció, hogy mennyit
teszünk bele az ellenőrzésbe és a biztonsági lépcsőkbe egy EMMI funkciónak a használatbevételekor, az ugye fordítottan arányos azzal, hogy mennyi kockázatunk lesz benne. És hogy érzed, hogy most ez úgy általában jól van már kalibrálva a cégeknél, tehát nem túl sok, de nem is túl kevés kontrollpontot építenek be. Ugye minél több a kontrollpont, annál lassabb lesz az egész, annál inkább gyakorlatilag eltűnik az előny, amit az EMMI adna, hogy gyors lesz és automatizált. Vagy esetleg általában elbillen ez a kalibráció még valamelyik irányba? Szerintem ez elbillen még, ez a kalibráció, és nem is csak azért, mert nem jól találják meg ezeket a súlyokat, hanem mert nem jól használják az EMI-t a cégek. Mert azt gondoljuk most, hogy itt egy kalapács, akkor minden szög. És mindent az EMI-vel akarunk beverni. Ezért, amikor például egy agentic hálózatról beszélünk, sok adásotokat meghallgattam, de nem tudom, hogy mennyire mentetek, nem mindegyiket hallgattam még, és nem tudom, hogy agenticben nem mentünk bele. Pont azért nem mentünk bele, mert egy kicsit... Vártunk rád. Ugye itt a kibersecurity részen biztosan vártunk rád, ugyanakkor a gyakorlati megvalósítás részén valahogy azt látjuk ebben az agenticben, hogy a csillagszemű juhászok jelentek meg ebben, hogy mindenki tud egyfajta megoldást, és valójában hát ez mindegyik AI tudja a saját konnektorával, hogy összekössön egy Gmailt, és majd a levelekben rendet tegyen, de technikailag azért egy teljes céget leautomatizálni úgy, hogy nem tudom, hogy a saját folyamataim hogy működnek, szerintem mondjuk azt, hogy bátor dolog. Igen, az ágens definícióhoz kéne tudni, hogy mi a folyamat. Pont erre szerettem volna én is kiukadni a végén, hogy egyrésztről, amikor eljut egy cég oda, hogy nagyon akarom az AI-t, úgyhogy vezessük be, csináljuk, sokszor nem csak az IT biztonsággal nincsenek rendben, hanem a saját folyamataik sincsenek meg, és az AI-tól várják azt, hogy majd megcsinálja nekik a jó folyamatokat, de nem csinálja meg, ez az egyik, ami nagyon fontos ez ügyben szerintem. A másik pedig, hogy ezek az agentic hálózatok, ezek szerintem óriási nagy félreértés van az emberek fejében azzal kapcsolatban, hogy az agentic hálózat az önmagában nem egy AI hálózat, hanem az agentic hálózat az a régi old school, mindenki által az IT-ban már jól ismert microservice topológia gyakorlatilag, ahol pici egységeknek pici önálló feladataik vannak. És ezek, most nem beszélek AI-ról, arról beszélek, hogy van egy kis egységem, ami önállóan valósít meg valamit. Igen, csak még a microservice-be pontosan mindig ugyanarra a bemenetre ugyanazt a szolgáltatást nyújtja, addig az AI-nál van egy kicsit ilyen indeterminisztikus hullámzása, hogy mit fog csinálni. Így van, és pont ezért nem kell az összes agentünkbe AI-t szuszakolni, hanem csináljuk meg szépen. Először tisztázzuk le, hogy milyen folyamataink vannak. Találjuk ki, hogy milyen lépések kellenek, milyen agentek kellenek hozzá, hogy működjenek, de ne AI agentben gondolkozunk, agentek, akik rendesen algoritmikus módon végig nyálaznak egy Excel táblát, sorról sorra végigmegy rajta, nem kell hozzá AI, egy script végigveszi és kiszedi onnan az adatot, és odaadja egy következő agentnek. Ezek szépen zártan, tök jól tudnak működni, agyon lehet őket tesztelni, mindig ugyanarra a bemenetre ugyanazt fogja adni, és azokra a feladatokra, amik túlontúl bonyolultak lennének, mondjuk egy adatkonverzió, mondjuk egy hangfájlból Excel táblává konvertálni valamit, csak azt a szűk feladatot jól definiáltan adjuk oda egy AI agentnek, és így lesz nekünk ez az agentic hálózatunk egy AI applikáció, hogy a megfelelő helyen ott van benne az AI, ami segíti a munkánkat, de nem rontja a megbízhatóságunkat, és főleg nem a security-t. És hogyha így gondolkozunk erről, akkor nagyon jól el tudjuk rejteni ebben az agentic hálózatban az AI ügynököt, úgy, hogy lehetőleg minél kevesebb közvetlen interakciója legyen a külvilággal. Így akkor nem viselünk akkora kockázatot ezzel. És nem kell annyi biztonsági kaput köré építeni, hogy így nagyon van. Lassú legyen. Illetve hát maga az agentic hálózat lesz körülötte a biztonsági kapu. És egyébként, ha jól értelmeztem, akkor most már így a végéhez közeledünk a beszélgetésünknek, úgyhogy ha megengeditek, még 2 gondolatot mondanék az AI-jal kapcsolatban, amit csak így itt hagyjuk egyelőre a levegőben, mert ezt már nem hiszem, hogy ki fogjuk tudni most fejteni. De az egyik az, hogy én erősen hiszem és gondolom azt, hogy hamarosan, nem én vagyok ezzel az egyetlen, hamarosan jön egy AI boom.
ami véget fog vetni egy kicsit ennek a mostani állapotunknak, hogy mindig minden AI, és tényleg a szöget is AI-jal akarjuk beverni. És ennek a mostani faramúci helyzetnek, ennek a megoldása az egészen máshonnan várható szerintem, mint amire számítunk. Az energiaéhség az, ami meg fogja ezt állítani szerintem. Van olyan idősebb ember, aki tök jókat játszik az AI-jal, verseket generáltat arról, hogy kell húslevest főzni, meg nem tudom, tehát hogy ilyenekre használja, és azt ő nem látja, hogy milyen irdatlan energiamennyiséget éget el ezzel, csak vicces az egész. De ugyanígy azok a megoldások, amiket tök fölöslegesen minden egyes agentet mondjuk AI-jal valósítunk meg, annyira nagyon pazarlóak, hogy ez fenntarthatatlan. Ráadásul ez a komplexitás, amit ez az egész AI belevisz a működésünkbe, ez megint csak fenntarthatatlan. Ez az egyik fontos gondolat, tehát hogy ez nem fog működni így tovább. És a másik, ami már inkább ilyen kicsit ilyen jövőkutatós gondolat, ezt az egészet, amiről idáig beszéltem, és amit vallok, hogy most nincs új a nap alatt, és minden ugyanúgy, kérem, nincs itt semmi látni, menjünk tovább, csak csináljuk jól a dolgunkat. Ezt mindegy zárójelbe teszi az, hogyha bekövetkezik az, hogy szintet lépnek az AI-ok. Most jelenleg beszélünk AI-okról, azok is leginkább nyelvi modellek, amikről most beszélünk. Amikor jön az általános mesterséges intelligencia, arra mondják azt, hogy az már rendelkezik egy valódi személy kreativitásával, megoldó képességével, intelligenciájával, és nagyon nagy tudással. Az már egy egészen más szint, és ha megjön ez az általános mesterséges intelligencia, ilyen még nincs. Tehát ez definiáltan nincs még ilyen. Mindenki szeretne lenni az első, aki ő az övé az első. Övé az első flag ezzel kapcsolatban. De ilyen még nincsen. Mindenki szerintem hamarosan elkezdődik majd az időszak, amikor majd ezt kiabálják, hogy én megcsináltam, de még egyelőre ne higgyük el szerintem. Az nagyon látványos lesz, hogyha ez megérkezik. Nem olyan lesz, mint ez a Mythos mizéria, ami mostanában volt, meg az elszabaduló agentek, hanem ennél sokkal látványosabb lesz. Ráadásul azért lesz nagyon látványos, mert ez az idő, amikor ez megjelenik, az nagyon, nagyon közel hozza a rákövetkező még veszélyesebb szakaszt, ami már egy ilyen úgynevezett ilyen szuperintelligencia. Ez lehet kicsit ilyen alusisakos dolognak tűnik, de az összes AI kutató egyetért abban, hogy ez a fejlődésnek az iránya. A szuperintelligencia az már kb. Így az egész emberiségnek a teljes tudásával és megoldó képességével rendelkezik. Ez egy nagyon nagy lépték. Azzal már nem tudunk mit kezdeni. Tehát ezek a szintek már az általános mesterséges intelligencia is ténylegesen zárójelbe teszi azt, amiről az előbb beszéltem, akkor már lesznek új támadási formák, amiket most még nem látunk jól. És még ezt összekötik a robotikával. Így van. Szerintem lesz miről beszélgetnünk jövőre és 2 év múlva is, de már ma is én örömmel nyugtáznám a napot, mert szerintem elértük a célunkat, hogy ne csak a marketing anyagok alapján alkossunk véleményt az Emmi IT biztonsági vonatkozásairól. Tamás, nagyon szépen köszönjük, hogy elfáradtál hozzánk. Köszönöm szépen én is a lehetőséget. Köszi, hogy eljöttél. Klassz volt.